Nagyon sok szeretettel köszöntöm újra a Kisvakond csatorna nézőit. Egy rövid nyári szünet után újra itt vagyok, és rögtön egy olyan kérdésre szeretnék egy videót készíteni, amit az elmúlt nagyjából 2 hétben, amióta ugye szabadság meg nyaralás, kismilliószor feltettek nekem e-mailben, a videóim alatt, megjegyzésben, vagy a Kisvakond kertészkedők Facebook csoportban. És az a kérdés, amit folyamatosan feltesznek, az, mi a baja az uborkámnak. Nos, rengeteg baja lehet az uborkának, de arra gondoltam, hogy csinálok egy videót, ahol a leggyakoribb, hát körülbelül 3-4 betegséget részletesen bemutatom. Miért? Azért, mert hát az ember kimegy a kertbe, ránéz az uborka levelére, mondjuk erre a levélre itt, és azt látja, hogy foltos, beteg. Miért pont itt csinálom ezt a videót? Nekem van uborkám másút is, méghozzá nagyon sok, és már hát lassan 30 litert beraktam. De azért itt készítem a videót, mert ez az uborka, egyébként ez kígyó uborka, valahol meg is tudom mutatni. Ez semmivel egyáltalán nem volt permetezve, ez egy 100%, tényleg 100% bio uborka, az égvilágon soha semmivel kezelve nem volt. Az egyetlen kezelés, amit megkapott, az látható, hogy az alsó része fel van kopasztva, hogy minél kevésbé fertőződjön, de hát fertőződik, viszont csekély a fertőzés, ezért továbbra se fogom kezelni semmivel, tehát itt-ott nem mondom, hogy nincsenek bizonyos jelek, van 2-3 levél, ami kicsit csúnyácska, de ez így stagnál már körülbelül 2-3 hete, tehát ennyi belefér. No, sorra fogom venni azokat az abszolút tipikus betegségeket, amelyek 100%, hogy mindenki uborkáján minden évben ott lesznek. És azért jó ezeket megtanulni, nem pedig azt csinálni, hogy mondjuk lefényképezni egy darab ilyen levelet, ahogy tipikusan csinálni szokták, azt se mind a két oldaláról, csak az egyik oldaláról, és bedobni a Facebook csoportba, hogy mi a baja az uborkámnak, mert higgyék el nekem, és ezt nagyon komolyan mondom, erre nagyrészt csak tippeket fognak kapni. Tippeket. Ugyanis nem lehet ennyiből még csak komolyabban megsatszolni sem, hogy mi a baja az uborkának. Ehhez több mindent meg kell figyelni. Tehát először is pár szóban elmondanám, hogy ha látunk valamit az uborkán, akkor hogyan kezdjük el azt megnézni, hogy mi lehet a baja, és hogyha rájövünk, hogy mi a baja, akkor nagyjából mi az, ami mint kezelés szerintem hát jó eredménnyel zárulhat. Fogjunk is hozzá. No tehát, az első és legfontosabb dolog, amelyik szerintem egy olyan betegség, ami ellen nem sok értelme van már hadakozni, ha már beütött. De ez tényleg csak saját véleményem, bár vannak ellene készítmények, de én úgy gondolom, hogy ha az a gond, akkor az uborkatövet ki kell szedni, és el kell távolítani. És nem érdemes még vegyszerrel sem játszani vele tovább, hanem neki lőttek, ki kell szedni a brigádból. És ez a betegség, ez úgy nyilvánul meg tipikusan, hogy kimegyünk az uborkába, és azt látjuk, hogy elfonnyadnak a levelek. Tehát elkezdenek a levelek csüngeni. Na most persze napközben, mikor nagyon erős kánikula van, mint most is. Olyankor a levelek egy kicsit így csüngenek, tehát nem annyira nedvességtől duzzadtak. Ez normális, nem erről beszélek. Arról beszélek, amikor az összes levél egyszerre így elkezd fonnyadni, kókadni, ez nagyon-nagyon gyakran történik meg, ha ez a betegség van, illetve egyidejűleg a levél elkezd száradni, mégpedig nagyon jellemzően a levél szélétől. Tehát a levél szélen nem itt középen alakulnak ki foltok, hanem a levél szélén elkezd beszáradni, bebarnulni, csúnyulni a levél. Tehát kimegyünk, azt látjuk, hogy kókad nagy valószínűséggel a levélzet, illetve száradni kezd, és jellemzően a levélzet széle. Akkor a legelső dolgunk az pofon egyszerű. Lehajolunk az uborka szárához, ide. És megnézzük az uborka szárát a földtől kiindulva egy ilyen 30-40 cm magasságig. Mit keresünk?
elszíneződést. Normálisan az uborka szára, ahogy látjuk, szép zöld. Igen ám, de hogyha valamilyen betegség megtámadja, akkor ez elszíneződhet. Ez a valamilyen betegség, ez nem más, mint a didimella. Így hívják, nagyon furcsa neve van, didimella. Ez a betegség gyakorlatilag azt fogja csinálni, hogy a növénynek a szára egy részen ilyen fehéres, szürkés színűvé válik, később aztán barnává. Ilyen penészszerű bevonatot fogunk látni a száron, és ahogy múlik az idő, és egyre barnább lesz ez a probléma, kb. Olyan 10 centi hosszan lesz a száron észrevehető általában, és mindig az alsó mondjuk 40 centién valahol, közel a talajhoz, vagy kicsit magasabban, meg is repedhet a szár azon a ponton. Na, ez a didimella. Ilyenkor én azt mondom, szedjük ki, kuka, távolítsuk el, vigyük ki a kertből azt az egy tövet, amelyik olyan. A többit pedig esetleg kezeljük valamilyen, akár vegyszerrel is, hogyha azt szeretnénk, ez már mindenkinek a saját meggyőződése, hogy mivel szeretné, de még egyszer mondom, ha levelek fonnyadnak, és a szélük általában száradni, barnulni, csúnyolni kezd, lehajolunk, és ez mindig igaz. Ez a legelső dolog, amit uborkán megnézzük. Megnézzük az alsó 30-40 centit a szárból, látunk-e rajta elszíneződést, fehéres, szürkés, később barnás, kb. 10 cm hosszú valamit a száron. Ha igen, didimella, és akkor én szerény véleményem szerint kuka, bár vannak rá szerek, de szerintem nem érdemes vele foglalkozni. Ezt nem tudom megmutatni, hála Istennek volt már didimellás uborkám, idén elkerült, ezért fizikailag megmutatni nem tudom. Na most, tegyük fel, kimentünk az uborkánkhoz, és mondjuk észrevesszük, hogy csúnyolnak a levelek, de egy vizsgálattal megállapítjuk, hogy nem didimella. Na akkor mi lehet? Hát ilyenkor nagyon-nagyon fontos, hogy rendesen nézzük meg azt az uborkát. Tehát nem csak oda megyünk, letépünk egy levelet és feldobjuk a Facebookra, mert abból a fene nem mondja meg, hogy mi baja van. Miért? Azért, mert gombás és bakteriális betegségek is támadják az uborkát. És az az érdekes, hogy a kezdeti fázisban általában mindig sárga foltok jelennek meg egy levélen. De ez történik akkor is, ha bakteriális betegség van, és ez történik akkor is, ha gombás betegség van, mégpedig többféle gombás betegség van. Tehát ezért van az, hogy szigorúan csak egy levélről készített fotó alapján nagyon nehéz megállapítani, hogy mivel állunk szemben. Ezért több levelet át kell néznünk, meg kell figyelnünk azokat a tüneteket, amik megjelentek a levélen. Most leszedek egy levelet, és kicsit beszélgetni fogunk arról, hogy mit kell megnézni ezeken a foltokon, ahhoz, hogy közelebb kerüljünk a megoldáshoz. Na kérem, tehát a didimella után, amiről beszéltünk, ami lényegében egy kis penészt jelent a szár alsó részén, ugye könnyű felismerni, beszéljünk most a nagyon gyakoriakról, és kezdjük a gombás megbetegedéssel, amiből a leggyakoribb természetesen a lisztharmat és a peronoszpóra. Most elsősorban a peronoszpóra tenném a hangsúlyt, kezdjük azzal. Ez a levél, amit itt most látunk, ez peronoszpórás. Hogyan tudunk rájönni, hogy peronoszpórával állunk szemben? Megfigyeljük a levélen kialakult foltokat. A foltok minden esetben szinte, legalábbis jó néhány közülük, le fogja követni a levél erezetét. Tehát, ha közelebb veszem a kamerához ezt a levelet, látni fogjuk, hogy ilyen kígyóbőr vagy krokodilbőr-szerűen az erezet ilyen kis négyzetekre osztja fel a levél erezet, a levél felszínét, és ezek között, a kis négyzetek között alakul ki lényegében a fertőzés. Tehát látjuk, hogy a széle az lényegében leköveti az erezetet. Ugyanakkor azt is észrevehetjük, hogy a foltok nem egyformán színezettek. Tehát a szélek, a foltok szélei, mutassak egyet, ami kicsit még jobban, látványosabban elárulja, amiről beszélek. Tehát a foltok bár lekövetik a levél erezetét, de a szélük nem
minden eset, sőt a legtöbb esetben nem egy vonalszerű valami, hanem szép lassan elhalványodnak. Tehát létezik egy átmenet, nincs egy nagyon jól körülhatárolt szélük, gyakorlatilag egyre halványabb és halványabb, ahogy a középponttól, a föld középpontjától megyünk kifelé, a széle felé. Látjuk, hogy itt már sokkal halványabb. Tehát nincs egy egyöntetű szélük. Úgy is lehetne ezt mondani, hogy például, ha elképzeljük, hogy egy ilyen levelet festenénk vízfestékkel egy lapra, egy zöld levelet, egyszínű zöld levelet, majd utólag ilyen tiszta vízcseppeket cseppentenénk a vízfestékkel festett levélre, akkor nagyjából ehhez hasonló foltok alakulnának ki, tehát a szélük elmosódottabb lenne, mint a közepük. Na, ha ilyet látunk, tehát ezeket a foltokat, amik nagy része azért a levélerek között van sárga, és a szélük az egy kicsit így halványul, tehát mosott, akkor az első és legfontosabb dolgunk, hogy a levelet megfordítjuk, tehát ez ugyanaz a betegség, megfordítjuk, és megnézzük a hátoldalát. És mi az, amire figyelünk? Az, amire figyelünk, az az, hogy ezek a foltok a hátoldalon, a levél hátoldalán az esetek döntő többségében olyanok, minthogyha körbe a szélük enyhén nedves lenne. Ez mindegyiknél remélem jól látszik a kamerán is, tehát minthogyha az őket körülvevő csík vagy keret az enyhén nedves, ilyen átázott lenne. Remélem jól kivehető minden egyes foltnál. No kérem szépen, tehát ha azt látjuk, hogy ilyen sárga foltok vannak, mint amilyeneket mutattam, amelyek nagyjából lekövetik ezeket a bizonyos erezeteket, ugyanakkor a szélük elmosódott, és ugyanakkor, ha megfordítjuk, akkor a közvetlen közelükben, tehát közvetlen őket körül ölelő rész az enyhén nedvesnek tűnik, úgy, mint itt, akkor ez gombabetegség, és a neve peronoszpóra. Azt kell róla tudni, hogy a legjobb őt megelőzni, mert ha már benne van a növényben, akkor nagyon nehéz, szinte lehetetlen megállítani teljes mértékben ezt a betegséget. Réz alapú készítményekkel viszont jól meg lehet állítani, különböző permetszerekkel, nagyon-nagyon gyakori, általában júliusban jelenik meg, és hát a levelek jó részét tönkre szokta tenni. Ugyanakkor a szárat sohasem támadja, tehát a szár az mindig egészséges marad. Ez egyik leggyakoribb betegség. A másik igen gyakori betegség, erre is tudtam idehozni egy mintát, az ezen a levélen nagyon jól látható. Látjuk, hogy ezen a levélen ugyancsak léteznek foltok, de sokkal apróbbak, és utólag ezek a foltok kilukacsosodnak, tehát ha megfigyeljük, a levél az ilyen lukacsos lesz, olyan, mintha lövöldöztek volna erre a levélre, mindenütt. Ha közelebb teszem a kamerához, hogy megfigyeljük jobban ezeket a foltokat, látni fogjuk, hogy sokkal apróbbak, mint az előző peronoszpóra foltok. Ezek igen picik, és ki is lukadnak, tehát remélem, hogy látszik, hogy mozgatom az ujjam mögötte, hogy lukacsos a levél. Ez már nem egy gombás betegség, ez már egy bakteriális betegség. Ami ezt okozza, az a Pseudomonas nevű baktérium, ami gyakorlatilag megtámadja a növényünket, jellemzően akkor, hogyha nedvesek a levelek. Tehát ilyen esős tavaszon, nyáron, mint az idei volt, például igen jellemző lesz ez a bizonyos pseudomonászos bakteriális betegség az uborkánknál. Hogyan ismerjük fel? Hát egyrészt a foltok általában, nem mindig, de általában kisebb méretűek, és nagyon sűrűen jelenkeznek. Tehát nagyon sűrű a foltállománya, pöttyökállománya. Másrészt, hogyha megfordítjuk a levelet, és nedves az időjárás, most nekem nem, mert nagyon-nagyon száraz, és nagyon-nagyon meleg van, de ha nedves az időjárás, akkor azt fogjuk észrevenni, hogy a foltok körüli részek, de nem csak az a vékony keret,
mint a Pseudomonas esetében, hanem gyakorlatilag a folt melletti összes ilyen levél erek által határolt négyzet általában nedves lesz, nedvesség által átitatott lesz, és gyakorlatilag rohadni fog, ez a lényege. Tehát ugyancsak ilyen nedvességet fogunk látni, mint itt ezek körül, a foltok körül, amit mutattam, de nem csak a folt körül, hanem a mellette levő összes ilyen négyzet, amit itt most megpróbálok megmutatni, ez ilyen vizenyős lesz. Tehát nem csak, hogy közvetlen keretet alkot, hanem egy jó nagy széles részen ott ilyen nedves lesz a levél, de csak akkor, hogyha nedves az időjárás. Ha száraz az időjárás, akkor az egyetlen tünet, amit látni fogunk, az az, hogy ilyen lukacsos a levél. És van az úgy, hogy egy levélen mind a két betegség megtalálható. Itt van példának okáért ez a levél, ezt ezért hoztam ide. Ugye ezen a levélen jól láthatóak ezek a nagy sárga foltok, amik nagyjából a levélerek között helyezkednek el. Ha megfordítom őket, akkor látni fogjuk, hogy ilyen nedves a közvetlen keretük, vagy akár itt is látni fogjuk, hogy ilyen nedves a közvetlen keretük, és akkor most már tudjuk, hogy ez egy gombabetegség, ez a sárga folt, mégpedig a peronoszpóra, de ugyanezen a levélen, itt a felső sarkán, itt látható, hogy teljesen más jellegű foltok vannak, tehát össze is hasonlíthatjuk ezeket a foltokat és ezeket a foltokat. Ezek a fenti foltok, ezek már bakteriális fertőzés eredményei, mivel nagyon-nagyon száraz az idő, itt is tehát nem látjuk ezeket a bizonyos nedves részeket körülötte, de itt egy levélen rajta van mind a két betegség, és ez is egy tipikus valami, hogy mindenki úgy képzeli el, hogy feltesz egy levelet, és majd kapni fog egy betegség nevet, és arra kell kezelni, de egy uborkán egyidejűleg több betegség is lehet. Ugye, tehát ez a peronoszpóra, és ez a Pseudomonas, vagy bakteriális levélfoltosság nevű betegség. És a véletlen úgy hozta, hogy ezen a levélen egy harmadik, ez már nem betegség, ez már kártevő, kártételét is meg tudom mutatni, mindamellett, hogy itt van a gombás fertőzés, ugye peronoszpóra, bakteriális fertőzés, Pseudomonas, mindamellett itt még a sarkán, ezen a picike részen, ezek a furcsa csíkok, amik a levélben kialakultak, ez egy kártevőnek a nyoma. Ez egy moly, ami ugye a kis utódjait belerakta ebbe a levélbe, és ezek kis járatokat rágnak a levelekbe, és belülről lényegében teszik tönkre a levelet. Hát ez is látható, uborkára ez kevésbé szokott nagy probléma lenni, de van olyan növényünk, például a paradicsom, ahol ezek a aknázó molyoknak hívják őket, komoly gondokat is tudnak okozni. Tehát most már tudjuk, hogy a didimella esetén fehéres, ezüstös penészt keresünk a száron. Tudjuk, hogy sárga foltok esetén megnézzük a hátoldalát, van egy kis nedves keret rajta, vagy nincs, illetve megnézzük, hogy beleilleszkednek-e a levélerek közé, és ha ez mind adott, akkor tudjuk, hogy az gombás fertőzés és réz készítménnyel nagyon jól lehet ellene védekezni, de inkább megelőzni kellene, mert ha már benne van, nehéz ki toloncolni a növényből, és vannak a bakteriális megbetegedések, amik jellemzően ilyen rojtos, lukacsossá teszik a levelet, átsüt rajta a nap, és általában kisebb foltok, viszont nagyobb sűrűséggel vannak jelen, és ha nedves az idő, akkor a közvetlen környezetük, a hátoldalon a levél teljesen nedves. A bakteriális betegségek ellen is a rézkészítmények éppen olyan jól működnek, mint a peronoszpóra ellen. Ugyanakkor általában ilyenkor már érdemes elgondolkozni, aki vegyileg akar védekezni, hogy esetleg egy kombinált hatású szert használjon, ami felszívódó is, tehát szisztematikus, és kontakt hatású is, tehát a levél felületén maradva gyakorlatilag gyéríti a gombákat, baktériumokat. És van egy legutolsó dolog, amit szeretnék megmutatni, bár kicsit nehéz lesz, de még egyszer megmutatnám, hogy el ne felejtsük, az már nem egy betegség, hanem egy károsító, ami uborkában nagyon gyakori és sok problémát okoz. Na, a következő dolog, amit még megpróbálok megmutatni, azt így lehet a legkönnyebben, hogy megütögetünk egy levelet egy mobiltelefon képernyőjén,
és akkor látni fogjuk, hogy ott valami szaladgál. Látjuk azt a kicsi valamit? Ott. Megpróbálok ránagyítani. Ott. Az ujjamhoz mérten ekkora a mérete, tehát ő az. Ő pedig nem más, mint az atka. És hogyha egy levelet megfigyelünk, az uborka levelén, amikor elkezdenek az atkák szivogatni, akkor először ilyen nagyon-nagyon pici pöttyöket kezdünk el látni a felületén, majd a későbbiek során teljesen elváltozik az uborka levél színe. És ezt mindet, ezek az apró pici lények az atkák okozzák, amiből minden uborkán van, nem is kevés, most ott megy egy, ad az atka, tehát így a méreteit meg tudjuk satszolni a mobiltelefonhoz képest, és a hátoldalán nem látszanak, tehát nincs látható jelük, pedig ott vannak azok az icipici valamik, azok ott az atkák, ott megy a lapon. Ha teljesen letörlöm, próbálok még a levélről beszerezni néhány atkát, kis szerencsével még van rajta. Hát ezen már nem látok. Jó, hát akkor ezen már nincs szerencsénk, ezen csak egy-két atka volt. De amikor nagyon erős a fertőzés, akkor nagyon sok ilyen atkát lehet látni a leveleken, és ez még okozhat komoly galibát a növényeinknél. Szemmel őket nem lehet látni, tehát teljesen fölösleges a levél hátoldalát szemmel vizsgálgatni, nem látjuk. Úgy lehet jól megnézni, hogy van-e atka vagy nincs atka, hogy egy mobiltelefon képernyőjére vagy egy fekete papírlapra ráütögetjük a levelet, és megvizsgáljuk, hogy léteznek-e iszonyat pici atkák, amik fehér színűek szoktak lenni, és szaladgálnak lényegében a felületen, a fekete felületen jól láthatóak. No, hát ez lenne az a 4 betegség egy növény esetében, amit ha ismerünk, akkor olyan nagy baj már nem érhet minket. És végül, de nem utolsó sorban azzal zárnám ezt a videót, hogy mutatok egy levelet, és megjegyzésben jó lenne, ha odaírna nekem valaki a videó alá, hogy ezek után szerinte milyen betegség van azon a levélen. Mutatom. No, ez egyféle teszt abból, hogy ki mivel maradt ebből a videóból. Itt van ez a levél, itt látható rajta foltosodás, látjuk, hogy lukacsos, tehát látszik alatta az ujjam, ki törtek azok a kis száradások, amik voltak a levélen, apró pici foltok vannak, így néznek ki. Írja oda valaki a megfejtést, hogy itt, ezen a részen mi lehet a baja ennek az uborka levélnek. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, viszontlátásra!